Itt vagyunk a Csillagpont nagy színpadja előtt, amit mi már csütörtök reggel óta építünk. És nagyon várjuk, hogy holnap itt találkozzunk veletek, és együtt kezdjük az Isten tiszteletet. Fantasztikus lesz, amikor 3000-en itt lehetünk majd, és dicsőíthetjük Istent, együtt éneklünk, hallgatjuk Isten igéjét. Tök jó, hogy itt vagytok, és érezzétek nagyon-nagyon jól magatokat. Éppen a multicsarnokban arra készülünk, hogy 600 önkéntes fog itten úrvacsorát venni együtt, és kicsit elcsendesedni azelőtt, mielőtt elkezdik a szolgálatot. Nagyon sok munka van amögött, hogy ez a fesztivál itt összeállt. Péntek óta aktívan a rendezők, a logisztikai csapat itt vannak, és mindent megtesznek, hogy összeálljanak a dolgok, és minden adott legyen arra, hogy jól érezzék magukat itt a fiatalok. Fantasztikus élmény az, ahogyan látom ezt a sok-sok önkéntest, ahogy ugye egyre többen megérkeznek így napról napra, és nem is csak a tömeg, hanem az, hogy a Csillagpont az tényleg egy istenközpontú fesztivál, és azt gondolom, hogy ez sugárzik róluk, és ahogyan ezek az önkéntesek odaállnak egymás mellé, jelen vannak egymás számára. Azt gondolom, hogy nektek is így kell jelen lennetek egymás számára. Lehet, hogy nem is ismered azt, aki mögötted van, vagy aki előtted ül, de fordulj oda és mutatkozzatok be egymásnak. Sziasztok, Debrecenből érkeztem. Budapestről jöttünk. Segesvárról jöttünk. Mi Németországból jövünk amúgy. 8 óra volt. Kolozsvárról, egyenesen Erdélyből. Kovásznáról 14 és fél órát. Több mint 10 órát jöttünk. 6 órát. Mennyit utaztunk? Hát 10 órát ide, és akkor Budapestről 3 órát. Én azt várom, hogy nagyon jól fogom érezni, egy jó közösségben magam. Hát én már nagyon vártam, itt legyek, mert ez az első csillagpontom. Debrecenben, ahova én járok, ott nagyon kevés lány jár az osztályomban, és próbálok ismerkedni. Koncert. Barátok. A kis csoportvezetés. Én nagyon várom, hogy együtt lehessek velük. Egy szó jut eszembe, a közösségi élmény. Jobban Istenre hangolódni. Csodákat! Én kimondottan várom, hogy lelkileg feltöltődjek. Ismerjek meg új embereket. Több dolgot megtudjak Istenről, kicsikét jó lesz lelkileg is felszabadulni ezen a héten. Lelki táplálék legyen számunkra, hogy fel tudjunk töltődni csapatosan is, és megismerek sok mindenkit, és hogy a nyárnak az igazi élményét felfedezhessem, ami az Úrhoz való visszatalálást jelenti. Lélegezzetek fel! Nem csak a szorongásaitokból, hanem egyáltalán legyetek szabadok arra, hogy itt megéljétek, hogy mennyire szeret titeket az Isten, és hogy ti is mennyire szeretitek ezáltal egymást.